Több mint 10 éve beszélnek arról, hogy balesetveszélyes a Szabadkai Iván Szárik műszaki iskola homlokzata. Több projektet is nyertek az épület felújítására, azonban a helyzet nem sokat változott az évek folyamán. Az épület rossz állapota miatt balesetek is történtek már. Često padaju komadi, imali smo slučaj dva puta da pada nešto na vozila, pa smo morali da platimo popravku tih vozila i u jednom slučaju znamo da jednoj devojci koja je preko letnjeg raspusta tu prolazila, mogao je biti bilo ko, jedan mali komad pao na glavu, srećom nije se ozbiljnije povredila. A szülők tanácsa évek óta próbálja felhívni a közvélemény figyelmét az iskolában uralkodó áldatlan állapotokra. Kérvények tömegét írták meg különböző szerveknek, de azok még válaszra sem méltatták őket. Pobrčali smo se za pomoć od lokalne samouprave, pokrajine do republike, ali nažalost odgovor o rešenju ovog problema nismo dobili. Néhány szülő arra is kész, hogyha továbbra is balesetveszélyes lesz az iskola, kiírassa innen gyermekét. Ebben az iskolában után, hogyha már veszélyes, életveszélyes állapotok fognak uralkodni, akkor kénytelen leszünk más iskolákba gyerekeinket. A gyerekeink más iskolába járjanak. Átmeneti megoldásként a szülők és a tanárok kerítést húznak az iskola balesetveszélyes falai elé, hogy ne tudják megközelíteni a diákok. A munkálatok értéke 150 ezer dinár, amit az Iván Szárik Műszaki Iskola saját forrásból pénzel. Szeptember 2-án ünnepélyes tanévnyitóval várják a diákokat az Iván Szárik Műszaki Iskolába. Az ünnep azonban nem lesz örömteli. A szülők azt mondják, készek arra, hogy kiírassák gyermekeiket az iskolából, ha nem változik érdemben a baleset veszélyes homlokzat állapota.